1983-ig versenyszerűen, válogatott szinten atletizáltam, 400 méteres gátfutásban, távolugrásban. Sajnálatos módon a nagy terhelés miatt lesérültem, és ezért választanom kellett egy másik sportágat. Nyíregyházán egy véletlen folytán a 8-as buszon találkoztam Orosi János világbajnok rádiós tájfutóval, és ő mondta, hogy ha lenne kedvem, akkor menjek ki a Sóstói erdőbe, megnézni egy edzést, és ha tetszik, akkor kezdjem el ezt a sportot. Kimentem, és Vencel Miklós vezetőedző irányításával megpróbáltam ezt a sportot, és így ott ragadtam. Saját magamat fejlesztettem, térképeket gyűjtögettem, kielemeztem az edzéseket, a versenyeket, és így fokozatosan inkább önmagam által jöttem bele ebbe a sportba. Sokrétű lehet a megközelítése, van, aki inkább futás oldaláról közelíti meg az eredményességet, például ha magamat veszem, akkor inkább a futás oldaláról, de ahogy múlik az idő, egyre jobban rá kell jönni, hogy a technikai tudás az inkább számottevően befolyásolja az eredményességet, a mérés pontossága, a jó hallás, kombinációs készség. Először is menjenek el egy rádióklubba, ott megismerhetik a morzejeleket, rádióvizsgát tehet, amatőrvizsgát tehetnek, és így egyre közelebb kerülnek afelé, hogy ilyen versenyeken elindulhassanak. Jó, hogyha van a gyerekeknek bizonyos állóképességük, tehát valamilyen szinten tudjanak futni, és fontosabb akkor még a technikai tudás a gyerekeknél, azt kell fejleszteni, mert minél többet gyakorolják a méréseket, és közben futnak az adóhoz, ezzel a állóképességük, gyorsaságuk is fejlődik, és így a kettő együtt összehozza azt, hogy nagy nemzetközi versenyeken is tudjanak eredményt elérni.